Bálákat szállító John Deere traktor szenvedett balesetet a 86-os főúton Egyházas Rádót közelében 2021. július 30-án. A Körment felé tartó mezőgazdasági járművet egy kamion kezdte előzni, de a szemből érkező gépjármű miatt a kamion vezetője ráhúzta a kormányt a John Deere-re. A traktor vezetője próbálta elkerülni az ütközést, azonban a szerelvény bebicskázott. A kamion megállás nélkül elhajtott a helyszínről. Az esetnek több szemtanúja is volt, azonban nem mindenki várta meg a rendőrség kiérkezését. Két nappal az eset után szerettük volna megtudni a rendőrségtől, hogy sikerült-e azonosítani, megtalálni a kamiont és annak vezetőjét, illetve ha igen, akkor milyen nemzetiségű az illető. Szükszavú választ kaptunk. A szombathelyi rendőrkapitányság büntetőeljárás keretében vizsgálja az eset körülményeit. Az ügyben a nyomozás érdekeire tekintettel bővebb felvilágosítást nem adhatok, írta megkeresésünkre a Vas megyei rendőrfőkapitányság megbízott sajtóreferense.